Szeretettel köszöntöm a kedves hallgatókat, illetve itt a stúdióban Pogrányi Lovas Miklós eszmetörténészt, az Alapjogokért Központ vezető kutatóját. Szerbusz! Sziasztok! Szeretettel köszöntöm a nézőket! Kulturális szinten is, nem csak politikai szinten rengeteg esemény zajlik, és ennek a hátterét is érdemes talán megvizsgálni. Elindulva, tehát dobbantva az aktuális eseményekből, nem tudom, hogy hány olvasónak, hallgatónak tűnt az föl, hogy az amerikai magyar nagykövet, David Pressman rendszeresen meghív magához kulturális szereplőket. Mégpedig olyanokat, akik nem a magas kultúrát képviselik, hanem azt a kultúrát, amin keresztül ő nagyon jónak látja nagyon sok emberhez eljuttatni a befolyását, talán ezt ki lehet mondani, hiszen olyan embereket hív meg, akik nagyon nagy digitális elérést produkálnak, például a legutóbbi ez a általam nem ismert, de mint mondtad, te ismered ezt a Pem Kutya nevű influencer párost, és talán nem is mi vagyunk a célközönség, hanem azok, akiket lehet az influencereken keresztül befolyásolni. Ugyanakkor van egy olyan vonulata is a kultúrának, hogy megjelennek, itt a mai műsorban is szó van magyar filmről, és magyar filmekről. Ez Andy Vajna óta is benne van még ebben a jó flowban, és továbbra is jönnek ki jó filmek. Viszont az a vád éri sokszor, hogy ezek kurzusfilmek. Tehát akkor az amerikai kurzus is jelen van, meg hát úgymond jelen van egy magyar kormányzati kurzus, vagy nemzeti kurzus, most akkor melyiknek van legitimitása, és egyáltalán hogy alakult ki az a kultúra, ami keresztül befolyásolni akarnak minket, tehát a tömegkultúra. Erről fogunk beszélgetni egy bő fél órát. Mert hogy ez legalább egy ilyen egész estés? Okay. Vagy esetleg egy egyetemi kurzus. Pressman, a nagykövet úrnak a tevékenységére? Uh-huh. Amit az Egyesült Államok nagykövetségének a különböző média felületein látunk, a social media, illetve bármi egyéb, ami online látható, az csak látszólag valami újszerű dolog. Igazából az Egyesült Államok külpolitikájára mindig az volt a jellemző, ideértve a backdoor diplomacy-t is, tehát azt a fajta külpolitikát, amik nem annak tűnik feltétlenül, vagy nem nagyon nyilvánvalóan az. Nos, tehát erre mindig jellemző volt, hogy használták az éppen aktuális, divatos eszközöket, mely eszközöket ők maguk találtak ki részben. Úgyhogy az, hogy most influencer tehát velük egy idős, ezt akarod mondani? Vagy ezt később szerettem volna mondani, de igen, ezt is szerettem volna mondani. Csak azért, mert ugye nemzetek léteztek előtte is. Hát hogyne. Tehát arról van szó, hogy az, hogy most az influencer marketingnek az eszközével él az amerikai külügyi hírszerzés, külügy, diplomácia, meg a kultúripar, ez egy teljesen természetes és normális dolog, hiszen a cél az, hogy minél több embert befolyásolni tudjanak. Ennek most éppen ez a divatos módja. De ha megnézzük, hogy mióta létezik ilyen igazán trendi és nagyon hatékony formában ez az egész, akkor azt mondhatjuk, hogy a második világháború után, amikor a központi hírszerző ügynökséget létrehozták, röviden CIA, akkor ők rögtön már az egész médiát igyekeztek úgy, ahogy vannak, lefedni. Nem csak a médiát, hanem tulajdonképpen a teljes kultúripart. És ezt nagyon jól tették egyébként a maguk szempontjából is, mert hogy mindenki ezzel kísérletezett a lehetőségei szerint. Az igazán professzionálisan megszervezett propaganda az ugye a szovjetekhez köthető, és egy Willy Münzenberg nevű német szervező zseni volt az, aki kitalálta ezt az egész pályás letámadást. Tehát tulajdonképpen tőle tanultak mind a nemzeti szocialisták, mind az amerikaiak némi fáziskéséssel. A CIA tevékenységének az elsöprő többsége az kultúra szervezés. És csak egy pici része az, amit mi a filmekből ismerünk, ezek akár a zakós napszemüveges bácsik, akár a kúszó-mászó, robbantó, lövöldöző szuperügynökök, nem tudom micsoda, ez nem is értek, de ez egészen biztosan a tevékenységüknek csak egy kicsi része.
hiszen nem ezek a fontos dolgok, nem ezekkel lehet átalakítani egy társadalmat, nem ezekkel lehet kézben tartani egy országot, akár megszállt országról beszélünk, akár egy csatatér államról. Vagy egy kulturális gyarmatosításról. Igen, tehát hogy ez nem a fegyverekkel egy bizonyos ideig lehet célokat elérni, utána el kell érni a politikai célokat is. Tehát a katonai célok az egy dolog, de utána, ha azt akarod, hogy egy nép az identitását módosítsa, vagy teljesen föladja, mint ahogy ezt a japánoknál látjuk, akkor ott nagyon masszív munkára van szükség, hosszú-hosszú évtizedek kitartó munkájára. És éppen ezért voltak nagyon fontos intézmények, az Amerika Hangja, illetve a Szabad Európa Rádió, amelyik amellett, hogy fontos tájékoztatási feladatot látott el vasfüggönytől keletre lévő országokban, dezinformáltak is masszívan, pontosan azért, hogy a nagypolitikának a céljait, az Amerika nagypolitikai céljait, azt is el tudják érni. Tehát nem azért, hogy megdobogtassák a magyarok szívét, hogy létezik szabadság, miközben ők nem abban élnek? Hát ha most visszanézzük az időbe, azért az a régi Amerika az valóban sokkal inkább a szabadságnak a földje volt, mint a Szovjetunió, de ha a mai Egyesült Államokkal hasonlítjuk össze az 50-es, 60-as évek Amerikáját, akkor azt kell mondjam, hogy de igenis azért ez egy sokkal-sokkal szabadabb ország volt. Tehát én nem engedem bántani azért az amerikaiakat úgy általában véve, és nagyon sokat köszönhetünk nekik. Az, hogy megszabadultunk a kommunista megszállástól, ez nem lett volna lehetséges ő nélkülük. De el kell ismerni azt is, hogy ezek a profi csatornák, amiket kiépítettek, ezek használhatók bármire. És a jelenlegi nagykövet úr is igen elkötelezetten és nagyon következetesen dolgozik azon, hogy egy bizonyos képet alakítson ki Magyarországról a világban. Ha megnézzük azt, hogy mi magyarok, illetve a magyar kormány szövetségesként hogyan viselkedik az Egyesült Államok oldalán, akkor azt mondhatjuk, hogy jó szövetségesek vagyunk. A legtöbb stratégiai kérdésben együttműködünk az amerikaiakkal, ez mind a Ukrajna támogatását, mind bármi egyebet. Ha megnézzük, de ez a külpolos munkatársaim tudnának erről részletesebben beszélni, nem az én asztalom. De a lényeg, hogy alapvetően van egy jó működő együttműködés, de ők totális együttműködést várnak el. Egy pici elhajlást sem tűrnek el. Ezt mióta tudjuk egyébként, hogy nem tűrnek egy pici elhajlást sem, mert ugye mi abban nőttünk föl, hogy ez a szabadság, és ebből most már nem tegnap óta, de egy nem rövid ideje akarunk ebből visszavenni, hogy itt mintha valami más zajlana. Ha megnézzük, hogy hogyan kommunikál velünk az amerikai külügy, akkor azt láthatjuk, hogy a republikánusok idején is nagyon sok idő volt, most 4 éves ciklusról beszélünk önmagában, ott is évek teltek el, mire az amerikai külügy elkezdett velünk egy más stílusban beszélni, mint amit örökölt az Obama kormányzattól. Tehát ez a mély államnak nevezett dolog, ami belakta magát az egész amerikai államigazgatásba és politikai elitbe, ez nagyon masszívan ott van. És konzervatív... vasfüggöny mögöttiek, vagy nem erre gondolsz? Nem akkor most volt a jelenkorról beszélek, a közelmúltnak az eseményeiről, tehát arról, hogy a Trump, mikor megnyerte a választást, akkor nem rögtön jött egy fordulat a magyar ügyben, hanem ott is várni kellett egy csomót, mert van egy nagyon masszív, egy ilyen tehetetlenség, ami viszi előre a dolgokat. Na most, de hogy akkor visszatérve az eredeti témához, hogy mit kerestek az influencerek az amerikai nagykövetségen, hát azt keresik, ahogy korábban is a populáris kultúrának az eszközeivel terjesztették elsősorban az amerikai életérzést, és csak másodszorban bármi egyéb módon, mert az, ami önmagát eladja. És ez rendkívül sikeres volt. Hogyha megnézed, hogy milyen a tömegkultúra szerte a világon, akkor úgy tűnik, mintha lennének különböző árnyalatai ennek, hogy mondjuk a kínai könnyűzene az valamilyen, a Koreában ez a K-pop nevű dolog, ez is valami más dolog. Ez egy speciális dolog. Igen, és egyébként meg nem az. Tehát, hogyha megnézed, ez semben nem különbözik az európai vagy amerikai technótól, amit ők csinálnak. A hangzás picit más, de ez a primitív ritmus, ami ezt az egészet jellemzi, amire épül,
nem lehet mondani, hogy itt valami couleur lokál felfedezhető lenne. Tehát ez egy amerikai termék. És hogyha az ember megnézi azt, hogy akik mondjuk az amerikai tömegkultúra ellen lázadnak, és itt bármire gondolhatunk a skandináv black metal zenekaroktól egészen a magyarországi nemzeti rock vagy ez hasonlókra, ezek mind az angol száz tömegkultúrának az elemeit használják. Angol nyelven, dobbal, torzított gitárral lázadunk az amerikaiak ellen. Tehát ez körülbelül olyan, minthogyha de nem lázadunk az amerikaiak ellen, vagyis... Hát hőbörgés az megy azért, azt nem mondhatjuk kétségbe, rengetegen gondolják azt, hogy elegük van ebből a fogyasztói társadalomból is, és igazuk is van. Most gondolj bele, mondjuk ha te azt mondod, hogy számodra az amerikai konzumeralizmust azt a Coca-Cola szimbolizálja, és te már pedig ezzel ellen lázadsz, akkor megfelelő eszköze, hogyha felpattintasz egy Pepsit, és te tüntetőleg azt iszod. Mert szerintem nem. És ezzel most nem a rockzene ellen ágálok, én magam is nagyon szeretem a rockzenét, hanem arról beszélek, hogy ezek az eszközök, ezek nem alkalmasak arra, hogy egy kulturális hegemóniát megtörjünk, mert hogy ezek a kulturális hegemóniából következnek. De nekünk csak a kulturális hegemóniával van problémánk, ami miatt lázadni kell, vagy pedig arra célzol, vagy arra felé megyesz, hogy emögött azért van valami másfajta szándék, mert mintha onnan indítottál volna, hogy egy befolyást, egy befolyást akar szerezni a különböző országba, a politikai... A befolyás fennáll. De hogy ezt mire használja talán ez az érdekes? A befolyást illusztrálja az, hogy a tömegkultúra mindenhol egyforma. Igen, ez már önmagában probléma. De nekik ez miért jó? Hát ez azért jó nekik, mert ezen a tömegkultúrán keresztül automatikusan tudsz közvetíteni értékrendet, vagy megkérdőjelezni értékrendet, vagy ennek a hiányát fenntartani. Tehát ez egy önműködő dolog, nem igényel különleges és speciális beavatkozást. Tehát ettől kezdve már érdemes azon gondolkodni, hogy mi van emögött, hiszen onnan indultunk, hogy ez a szabadság hangja volt eleinte, és ezért fontos volt akár a Coca-Colát, én ugye egy magyar filmben is benne volt, hogy akkor szereztünk egy üveg Coca-Colát, biztos te is emlékszel el a jelenetre. Igen. Ugye ez visszanézve már a mostani Lothar fiataloknak. Igen. Talán a Megáll az időben volt ez. És visszanézve összeáll a kép, hogy már az, hogy egy-egy dolgot becsempésztek a szabadságból, a vasfüggönyön túlról, az nem a fogyasztói kultúrát képviselte akkor, hanem konkrétan a szabadságot. A zene is, ugye föltettek ott is lemezeket ebben a filmben, és akkor honnan szerezted, azokat csempészni kellett. És hirtelen ez nagyon, nagyon hasonlóan működött minden országban. De akkor ez jó volt. A Szovjetunióban is ugyanazokkal az eszközökkel juttatták be a bakelit lemezeket, ahogy Magyarországra. De hogy milyen érdekes, hogy elkezdték másra használni, mert akkor ugye a szabadságot képviselte ez, amiről pedig, amit te pedzegetsz, annak már egyáltalán nem ilyen pozitív a kicsengéssel. Én nem, vitatkoznék veled. Erre az adásra készülve megnéztem egy dokumentumfilmet a szovjet rockzene történetéről. És nagyon érdekes dolgot láttam. Nekem úgy tűnik, hogy ez a popzene, most itt tágan értelmezem ezt a szót, hogy pop, tehát ebbe beleértem a rockot is, tehát tömegkultúráról van szó. Tehát az a tömegkultúra export, ez uniformizált már akkor is. Ha megnézel ilyen régi felvételeket, 70-es évekbeli szovjet underground zenekaroknak a felvételeit, egy picit érzed rajtuk ezt a szláv stichet, ez ott van, hogy azért a szláv, de eleve a srácoknak az arcberendezése nem olyan, meg a hajak, meg a szakál az néha azért jól láthatóan nem nyugati, de igazából alapvetően ez anglo-amerikai rockzene, amit ők létrehoztak, mondom, hogy picit egy-két dolog más, de akár a ritmusképletet megnézed, akár az akkordokat, szó nincs arról, hogy valami nagyon eredendően is endogén, ilyen szláv dolog tört volna ott föl, és ők belülről lázadtak volna a saját kultúrájukért a szovjettel szemben. Nem, az is teljesen amerikai volt, és összekapcsolódott a szabadság szeretete, és a saját rezsimjüknek a gyűlölete az amerikanizmussal. Ez így volt akkor is, és én úgy látom, hogy így van most is.
Tehát hiába ért véget a Szovjetunió, most is hasonlóak a trendek, tehát a lázadó orosz fiatalok ugyanazokat az eszközöket használják. Például a másik dolog, amikor készültem erre az adásra, akkor beírtam, hogy mondom, belehallgatok egy picit, milyen egy mai orosz rockzene, és azon belül is milyenek a putinista zenekarok, hogy vannak-e ilyenek. És beírtam, hogy putinist Russian rock bands, vagy valami ilyesmit beírtam, és az összes találat csak arról szólt, hogy Oroszországból menekülnek el azok a rockzenekarok, akik ellenzik az ukrán háborút. Tehát, hogy tökéletesen működik a Google-nek is ez a cenzúrája, hogy azt a tartalmat, amit én kerestem, hogy putinista rockzenekaroknak a nevét akarom egyáltalán kideríteni, hogy utána beírhassam egy másik keresőbe, hogy belehallgassak a zenéjükbe, ezt nem teszi számomra lehetővé, mert azt a tartalmat nekem nem adja oda, amire keresek, hanem valami tök más. Tehát beírnád, ez valamint, hogy beírnád, hogy hol lehet jó argentin steaket enni Budapesten, és de csak vegán éttermeknek a honlapja jönne fel. Tehát egy ilyen jelenségről van szó, és azért ezt erre azért nem számítottunk, valljuk be, nem? Tehát igen, én is erre ilyen gyerekek, fiatalok voltunk ugye rendszerváltás környékén, nem gondoltuk, hogy Amerika... Hát átadtuk magunkat önfeledten ennek a szabadságnak, hiszen tudtuk, hogy honnan akarunk kiszabadulni, és hát ez volt a horizonton, ami elérhető volt, és hát hálásak voltunk érte, valljuk be. Igen, és az ember nem gondolta volna, hogy ilyen egyszínűvé válik majd egyszer ez a világ. És akkor a lázadás, ami mondjuk, ugye te is céloztál ugye a nemzetére, hogy miért nem az a szlávság tör elő belőle, de közben például itt a magyar kultúrában pontosan ez okozza a kultúrkampot, a kultúrharcot, hogy itt szeretnének egyfajta nemzeti megnyilvánulását a kultúrának, és ez most... Nem azt a fajta kurzus leplezik le, amiről te beszéltél, hogy hiszen akkor miért van uniformizálódás, hanem azt nevezik kurzusnak és propagandának, amikor ez a nemzeti irány lesz támogatva, mert hogy amit a kormány támogat, most mindegy, hogy csak elvileg vagy anyagilag, az már csak nem is tudom, milyen jelzőt lehet használni, rossz lehet, de rossz irány, mert hogy a kultúra akkor szabad, ha alábeti magát az uniformizálódásnak. Igen. Tehát lehet, hogyha valaki ezt így végig gondolja, akkor rögtön belefutna ebbe a definícióba, de nem így gondoljuk végig, hanem marad ez, hogy az rossz, hogyha egy kormány valamit támogat. Értem, amire gondolsz, van egy ilyen jelenség kétségkívül. Ugyanakkor pedig szerintem amiatt is be vannak pánikolva, mert készülnek igen jó filmek. Ha ez balról nézve kurzusfilm, akkor lehet kurzusfilmnek nevezni, bár szerintem a Blokkád az egyszerre jó film és nem kurzusfilm. De mondjuk egy 20 évvel ezelőtti SZDSZ-es identitást, vagy egy MSZP-s identitást azt nyilván sérthet, hiszen Göncz Árpádot leleplezik, olyanak mutatják be, amilyen volt a valóságban. De találkoztam olyan véleményekkel is, nem egyel, nem kettővel, hogy egykori újságírók, akik mondjuk liberálisak voltak a 90-es években, ők teljesen másképpen látják már Antall József személyét, mint akkor, amikor fiatalok voltak. És szerintem szükség volt erre a filmre például, hogy elkészüljön, és így készüljön el, és ez egy nagyon jó alkotás. Van olyan, amelyik kevésbé sikeres. De ez mindig így van, nem? Persze, de egyébként a kulcs mindig az, hogy elsősorban legyen jó egy műalkotás, elsősorban legyen jó, és utána legyen bármilyen más, mert a kultúra az... Tehát a magas kultúráról, ha beszélünk, az mindig egy absztraktabb dolog. És azt csak őszintén lehet csinálni. Tehát nem lehet szovjet zenét írni úgy, hogy maga a hangja egy kommunista legyen. A hangjegyet lehet felhasználni politikai célokra, de egyébként a zene az vagy szép, vagy nem szép, vagy van mögötte gondolat, vagy nincs mögötte gondolat. És ilyen szempontból az amerikai hegemónia törekvések azok a magas kultúrában sokkal nehezebben érnek el. Ha megnézed a régi szovjet filmeket, azok nagyon orosz filmek. Tehát egy Tarkovszky film, ő maga, ha jól tudom, nem volt
vagy életének a jelentős részében nem volt meggyőződéses kommunista, lehet, hogy volt egy időszak, amikor igen, nem ismerem kellően jól az életrajzát, de az ő filmjei nagyon orosz filmek. Tehát Tarkovsky nem próbálta meg másolni a hollywoodi filmes elbeszélésmódot, hanem bevállalt olyan snitteket, hogy perceken keresztül csak rezeg egy pohár és csúszik le az asztalról, és úgy tudott beszélni Istenről a filmjeiben, hogy nem hangzott el Isten neve egyetlen egyszer sem. Nagyon-nagyon szeretem éppen ezért az ő filmjeit. Viszont a szovjet propaganda filmek is a mai napig filmtörténeti jelentőségűek, és ez örökre így is fog maradni, mert az idő az egy irányba telik, nem fog többet újra kezdődni, és akár Dziga Vertov, akár Eisenstein, amit létrehoztak filmkészítőként, filmteoretikusként, azok a dolgok megmásíthatatlanul beépültek a filmgyártásba, és azzal is ők építették az egyetemes kultúrát, noha egy tömeggyilkos rezsimet legitimáltak vele. És ebben ezért nagyon érdekes, hogy amíg az orosz tömegkultúrát azt mondjuk meg tudta fertőzni, át tudta járni az amerikai hatás, a magas kultúrájukat nem. És ezért nagyon én bizakodó vagyok, hogy a magyar magas kultúrát azt igazából érdemben nem fogja elérni ez a fajta manipuláció, mert az amerikai magas kultúra az nem használható föl ilyen világhódító célokra. Hiszen, hogyha megnézzük a legjobb regényíróikat az amerikaiaknak, vagy a legkomolyabb filozófusaikat, politikai teoretikusaikat, akkor ők olyan értelemben nem exportképesek, mint egy Lewis Farmer, vagy egy Coca-Cola. Mert hogyan megvan a sajátossága mindegyik. Itt már bejön az, hogy a nemzeti sajátosság, a népléleknek a sajátossága, nem feltétlenül, hanem azért, mert az őszintén művelt. De hogy kötődik ahhoz, ahol kötődik, él, és de amiben attól él. még lehet egyetemes is. Tehát, hogy például mondjuk egy amerikai katolikus filozófusnak a gondolatai, azok sajátosan katolikusak és kevésbé amerikaiak, viszont azzal nem lehet alátámasztani birodalmi igényeket. Igen. Most inkább erre, ilyesmire gondoltam. Akkor a magas kultúrában mi juthat be? Tehát akkor az a fajta váltás... Érdemes megnézni, hogy most mik vannak fönt mondjuk az oldalain az amerikai nagykövetségnek. Hát próbálkoztak valami közös kiállítással, kiállítás megnyitóval, mindenféle absztrakt, ilyen posztmodern dolgokat lehetett most megnézni. A nagykövetségen nem tudom hány embert érnek el vele. Nyilván az értelmiség lenne a célközönség, de szerintem az értelmiség már újja ezeket a non-figuratív, meg mindenféle kezeltetlen dolgokat. Ez 100 éve ugyanaz ismétlődik Pepitába. Mi van akkor, hogyha azért jönnek le az emberek a magas kultúráról, mert mondjuk az influencereken és a rockzenészeken, popzenészeken, tehát stb. Már amerikanizált műfajokon keresztül ezeket a képviselőket lenyúlják. Ahogy például Pressman is nyilvánvalóan nem véletlenül látja vendégül ezeket az embereket, akiknek nagy hatása van. Lehet, hogy nem jutnak föl a magas kultúrába, de viszont elszipkázzák a magas kultúrától a közönséget. Én nem gondolom, hogy a tömegkultúra az a magas kultúrával rivalizálna. Tehát nem fognak kevesebben operába járni, vagy színházba járni azért, mert több a popzenei koncert. De mégsem őket akarja elérni. Persze, de az előre gyártott kultúra, ez a megtervezett fókuszcsoportokon letesztelt és úgy terített tömegkultúra, ez inkább a népművészetre veszélyes, a népi kultúrára, a spontán emberi szerveződésekre. Ugye a népdalok is azóta nem keletkeznek, mióta a rádió elterjedt. Úgyhogy ezt inkább a szélesebb néptömegeket ezáltal érik el. Magát a magas kultúrát azt szerintem nem veszélyezteti közvetlenül, vagy nem ezzel veszélyezteti. És az amerikai külügy, az mindenféle regiszteren játszik, nekem úgy tűnik. Tehát, hogy ahogy a magas kultúrában is nyilván próbálnak elérni embereket, valószínűleg kevesebb sikerrel, úgy a tömegkultúrában biztos, hogy sikeresek, meg azok is lesznek. De hát akkor mégiscsak érvényesül befolyás a kultúrára, akkor az miért legitim, és miért nem legitim az, amit mondjuk egy nemzeti irányba akarnak befolyásolni?
Mind a kettő legitim nyilván, annyi, hogy nekünk nem szabad hagynunk azt, hogy ránk erőltessék a saját mércéjüket. Tehát egy magyar film nem akkor lesz jó, hogyha egy liberális újságíró azt megdicséri, hogy ez ennek a gondolatisága, ez most már na végre megérkeztünk, felszántottuk a magyar ugart. Ezzel nem kell az ő mércéig szerint filmeket készíteni, nem az ő mondani valójukat kell elmondani, de a filmnek magának nagyon jónak kell lenni. Tehát például a Semmelweis ezért úgy gondolom, hogy egy eléggé jó film, de több más nagyon jó magyar film is készült, bár én nem mindegyiket néztem meg, mert ennek ízlésbeli okai vannak, például én erőszakos filmeket nem annyira nézek már egy ideje, és azért a legtöbben van vér, meg sok akció, meg ehhez hasonló, ezért én egy csomó... A magyar filmekben is? Persze. Ezért én lemaradok egy csomó filmről. Például így jártam a Postmortem című magyar horrorfilmen, megnéztem az előzetesét, mondom, hogy fú, ez nagyon össze van rakva, de nem fogom megnézni, nem én vagyok a célközönsége. Tehát akkor mi kinyúlhat hozzá a kultúrához, inkább akkor így közelítem meg. A kultúrpolitikához? A kultúrához mindannyian. Tehát a kultúrának mindannyian részevői vagyunk, te is, meg én is. Azáltal, hogy leülünk és a gyerekeinkkel foglalkozunk, beszélgetünk velük irodalomról, gyakorlunk közösen hangszert velük, azáltal részt veszünk a kultúra továbbadásában, meg a hagyomány őrzésében. Ez nem ilyen absztrakt cél, hogy bele a levegőbe kell konzervatívnak lenni és őrizni, hanem azáltal őrzöm, hogy én magam leülök és együtt gyakorlok a gyerekkel. Az pedig, hogy a kultúrpolitikát kiirányítja, az attól függ, hogy ki van hatalomba. És Magyarországon a választásokon most már jó ideje úgy alakult, hogy egy jobboldali kormány van, tehát ők döntenek a kultúráról. Ha az én személyes véleményemet kérdezed, magánemberként én azt tudom mondani, hogy ennél még határozottabban is lehetne csinálni, de még ez is elég nagy vitákat vált ki. De úgy gondolom, hogy nem. Tehát a jelenlegi magyarországi kurzus az nem törekszik kizárólagosságra a kultúrszférában. Nekem nem tűnik úgy, hogy azt látom, hogy rengeteg liberális, meg baloldali, meg ilyen volt kommunista, mindenféle művész hozzájut közpénzekhez továbbra is, kapnak támogatást a filmjeikhez, ha megnyernek egy díjat, akkor utána kimennek, és akkor ott szídják Magyarországnak a kormányát, amelyiktől a pénzt kapták a filmjükre. Tehát, hogy vastag a bőr az arcukon, és semmilyen szinten nem zavarja őket a realitás, nekem úgy tűnik. Tehát teljesen gátlástalanok, de nyilván nem lehet azt sem megcsinálni, hogy nem kapnak egy fillért sem, mert azzal végül is a magyar tehetséget is visszafognánk. Viszont ott kell lennie másik oldalnak is. Tehát tetszik, nem tetszik, a magyar választók túlnyomó többsége jobboldali konzervatív értékrendet fal, még akkor is, hogyha ez egy nagyon-nagyon-nagyon heterogén közeg. Borzalmasan sokszínű. Mást értünk az alatt, hogy mi a jobboldaliság, mi a konzervatívus. Valaki nem is foglalkozik ezekkel a kifejezésekkel, de az érzelmi világa, azok a szavak, amelyekre reagál, amikre rezonál, azok a mostani szóhasználat szerinti jobboldalinak nevezhetők. Ezt tudomásul kellene, hogy vegyék. Persze lehet ellene höbrögni, de attól még ez a realitás, és ezeknek az embereknek is értelemszerűen ki kell elégíteni az igényeit. Tehát az nagyon helyes, hogyha olyan filmek készülnek, ahol a nemzeti identitás hangsúlyosan megjelenik, és az, hogy büszkék vagyunk magunkra. Gondoljunk bele, hogy milyen hangulatú filmek készültek itt a rendszerváltás után Magyarországon, mondjuk abban a 90-es években, az a 10 év. Hát az teljes mértékben az akkori magyarországi liberális értelmiségnek volt az ízlése, a Kern András féle filmek, emlékszünk rá. Mindegyik arról szólt, hogy a magyar az hülye, az béna, az lúzer, azzal bármit meg lehet csinálni, erőlködik, aztán jó pofára esik, és hogy az élet egy nagy kudarc, és tök ciki kelet-európainak lenni, vérciki. És ez egy ilyen általános kelet-európai életérzést akart fölerősíteni. Ami kétségkívül megvolt, tehát a cseheknél is készültek ilyen filmek, viszont nem ez az egyetlen életérzés, ami Magyarországon van. Közben rengeteg jó dolog is történik itt. Tehát, hogy ezt se lehet, az életérzést se lehet privatizálni. Igen, és nagyon, nagyon sok sikerünk van, tehát hogy ezekről is lehet beszélni, és kell beszélni. Például ősszel voltam az Acton Institute nevű amerikai keresztény agytrösztnek egy konferenciáján, ahol arról beszéltek, hogy az innováció
az milyen mértékben, tehát mennyire fontos az innováció, az, hogy olyan közeg legyen egy országban, amelyik a vállalkozás szabadságát támogatja, és nem korlátoz, hanem mindenki kipróbálhatja magát, mindenki megpróbál sikeres lenni, és nem gabajodik bele a bürokráciába, meg a mindenféle politikai elvárásokba. Tehát erről szólt a konferencia, és a jó példa mindenre Semmelweis Ignác volt. Még a Semmelweis film bemutatása előtt időpontról beszélek. Tehát Semmelweis Ignác volt, akit mondtak, hogy mint magyar innovátort, hogy volt neki egy ötlete, nem szállt le a saját témájáról, hanem megszállott módon kutatta, kereste, hogy mi a probléma, megtalálta a megoldást, és rengeteg embernek jobbá tette ezáltal az életét. Tehát, hogyha az Acton Institute-ben feltűnik az, hogy Magyarországon van innováció, és ezt ajánlják a közönségüknek, hogy ezt érdemes figyelni, és ez egy jó dolog, akkor mi miért ne legyünk büszkék arra, hogy nekünk vannak saját felfedezőink? Hát talán azért, mert ehhez váltani kell abból az életfelfogásból, ami nagyon megtelepedett, és ez a váltás, ugye szeretnénk mindig változást, szeretnénk, hogy jobb legyen, csak ne változzon semmi közben. És talán ez a kettő ütközik most elég élesen. Ezek szerint létezhetne váltás, és lehetne teljesen legálisan büszkének lenni, de ehhez úgy tűnik, hogy még harcolni kell, hogy ez legitim legyen a széles közönség előtt is. Ez miért lehet? Tehát, hogy miért lehet csak ez a fajta életérzés legálisnak minősítve, és miért ilyen nehéz ebből arra váltani, hogy de hát nem tagadhatjuk le a sikereinket se. Szerintem ennek az oka a kommunizmus és az örökségében keresendő. Tehát 56 után fölnőtt egy, de inkább 2 nemzedék, aki azt tanulta meg, hogy alkalmazkodni kell. Hogy lehet erőlködni, de előbb-utóbb is a földön kötünk ki. És utána ezt a tapasztalatot mondták el más nyelven nekünk még hosszú évekig, és igazából annyira átjárta az egész művelődésünket ez az életérzés, hogy nagyon nehéz ebből kitörni. Gondoljunk olyan filmekre, amelyeket szerettünk mondjuk gyerekkorunkban. Nem tudom, te az Egri csillagokat szeretted? Én szerettem. Gyerekkorodban. Én is nagyon Kőszívű szerettem. ember fiai. Szerintem is nagyon jó film az Egri csillag, de ha megnézed, azért abban is nagyon sok olyan kis trükk, rosszindulatú, apró részlet el van helyezve, ami lejáratja a kereszténységet, ami a nemzeti érzés ellenében hat, tehát hogy a nagy csata előtt Dobó leissza magát, ugye részegen fetreng, akkor a papok akárhányszor előkerülnek abban a filmben, mindig csak és kizárólag negatív összefüggésben, tehát ez egy nagyon durván antiklerikális, tehát hiába volt egy jó film, szuper színészek voltak benne, a forgatókönyv nagyon jó volt, az akkori filmnyelvnek teljesen megfelelt, pazar díszletek voltak, rengeteg statiszta, tehát jól megcsinált film volt, de azért a kommunista rezsimnek a lenyomata az ott volt rajta. És ma már negatív példaként is ugyanúgy mutogatható. Most ebből az egészből, hogy a legjobb regényeinknek az adaptációi egy akkori szájíz szerint elkészültek, ebből borzasztó nehéz kitörni, hiszen ennek van egy ilyen repetitív jellege. Ugyanezeket a filmeket nem fogjuk mi magunk újra elkészíteni, hiszen már van, tehát azt mutatjuk a gyerekeinknek, ami készült a 60-as, 70-es években. És akkor továbbadjuk? Igen, adjuk tovább. Én éppen ezért úgy szoktam ezeket a régi Kádár rendszerbeli filmeket nézni a gyerekeim, hogy mindig megállítom a megfelelő jelenet, és fölhívom a figyelmüket arra, hogy itt a kommunista propaganda hogyan dolgozik alattomosan, és utána nézzük tovább. Vagy leveszek egy könyvet a polcról, és megmutatom nekik, hogy nézzétek, ez a párbeszéd nincs benne. Tehát átírták a regényt azért, hogy mondjuk külföldi regényeket is átírtak ennek érdekében. Bármit, persze. Amerikaiak simán megcsinálják, hogy remékelik a saját filmjeiket. De most képzeld el, hogyha úgy döntene egy magyar kultúrpolitikus, hogy az Egri csillagoknak megcsinálják a remékjét. Hát micsoda sikítás lenne már az ötlettől. Tehát akkor létezik legális, legitim harc azért, hogy a kultúra kifejezzen olyasmit, amiknek köze van a nemzeti érzéshez. Hát hogy nem. Ezt leszögezhetjük.
Ez lenne a végszó? Legyen. Nagyon köszönöm a beszélgetést akkor Poglányi Lovas Miklósnak. Nyilván nem értünk a témánk végére, de nem is gondolom, hogy túl sokat szoktuk ezt boncolgatni, éppen ezért nagyon értékes beszélgetés volt. Nagyon köszönöm. Köszönöm szépen.